Hallgass meg egy történetet. Egyszer, nagyon-nagyon régen, mikor még a herkentyűk sem voltak amolyan mesebeli dolgok, valahol az örökké valóság és a végtelen határán, lent az ansó lélekúton, egy kósza embercsapat kitalálta az angyalok isteni zenéjének harmonikus titkát. Örömükben elkezdtek tanakodni, hogyan nevezzék művészetük tárgyát és zenekarát. Mialatt találgatták és próbálgatták a helyes névvel illetni a zenék zenéjét játszó csapatot, az alvilág piszkos árnyai leutánozva a hangok ellentétét és kiforgatva, ellopva a harmóniák, valamint a ritmusok, felfelő ívelő csodálatos rendszerét, összekreálták a visszafejlődés és a gonoszság muzsikáját. Ám ők azonnal elő is álltak ezzel a szörnyűséges stílussal, és nevet is gyorsabban adtak neki, mint az emberek a sajátjuknak. Mégpedig ezt a nevet találták fel. Bestiális mulatozás. Ezt a címet adták az ő zenéjüknek. Végül is, bármilyen szomorú, előbb sikerült nevesíteniük találmányukat az örökké való szerzői jogvédőhivatalban, mint a töprengő embereknek. A legfőbb bíró pedig bánatában, látva az emberek vereségét, kénytelen kelletlen elrendelte a kikerülhetetlen határozatot. Miszerint ezentúl előnyök és kedvezmények birtoklása illeti a borzasztó zenéket. Így hát azóta játszanak torz és élvezhetetlen dolgokat a mindenfelé fellelhető együttesek. Zúdíthatják szabadon az MTV-ből ugrándozásaikat, a rappet, trash-t, discót és a többi hasonló büntetteket, melyet az érzékek, dobhártyák és ízlések ellen elkövethetnek. Szerencsétlen emberek talán azóta is keresik az ősi nevet, bár nagyszerű zenéjüket bizonyára el is felejtették már. És csak olykor-olykor jutott eszükbe néhány halvány, fénysugár vagy foszlány az örök szépségű hangokból. Ezeket ritkán sikerült lemezre is rögzíteniük, és a nagy raktárak progresszív rock feliratú polcaiba rejteniük. Mi pedig ezért nem tökölünk tovább. Ezt a szép történetet hallva rögtön elhatároztuk, nem gondolkozhatunk tovább. Legyen zenekarunk neve stílusosan Kérdőjel. És zenénk pedig magáért beszéljen. Mesterkélt minden, és most megáll kilincsen kezed. Érzed, ha belépnél, ugranának rád, rád ugranának, rád ugranának. Épp ezért ne hidd csak hited, ne veszítsd el. Ne hidd és nézd, ha nap, hogy föl kell. Ne higgy, majd zöld boszorkány bánnak. Ne higgy, ó, egy hitetlen dalnak. Ne higgy, ha azt mondják, szeress. Ne higgy, de csak a hitet ó, keres. Másképp kell. Ne higgy fekete kenyérrel.
hogy senkinek sem kérlek. Ne higgy, rögtön számon kérnek. Hidd el teljes, de akkor higgy mindenben.